Sziasztok, én Emma vagyok, és ez itt a Klasszik Kaszni legújabb epizódja. A mai alanyunk egy 1985-ös Trabant 601-es limuzin, amit a tulaj szinte gyári állapotúra újított fel. A 601-es modelleket 1963 és 1990 között gyártották az NDK-ban, és a korábbi 600-as modelleket váltották. Ebből a típusból két fő kivitelt készítettek, az egyik a kétajtós limuzin volt, a másik pedig a háromajtós kombi. A gyártási idő alatt összesen több mint 2,8 millió példány gurult le a gyártósorról. Ezeket a trabikat 595 köbcentis, kétütemű, kéthengeres erőforrással szerelték fel, ami 26 lóerő leadását tette lehetővé. A trabik ejtőtankot kaptak, ami azt jelenti, hogy az üzemanyag tartályban nem található semmilyen pumpa vagy szivattyú, hanem mindösszesen a gravitáció hatására jut el az üzemanyag a motorba. Mivel a műszerfalon nincsen üzemanyag szintjelző, ezért ezt itt helyben egy kis mérőpálca segítségével tudjuk ellenőrizni. Most pedig, ahogyan az előző videóinkban is tettük, megszólítanánk az autó tulajdonosát, úgyhogy át is adom a szót Vince Péternek. Ez egy 1985-ös Trabant, és az első saját önálló autónk egy ugyanilyen színű, szagú, rendű, rangú autó volt, egy ugyanilyen Trabant. Ez a Trabant nem az sajnos, az idő enyészete megette, úgyhogy direkt olyan autót kerestem, amelyik az első autónknak megfelel minden szempontból, lehetőleg évjáratra is. Ez szerencsére sikerült, nem volt könnyű, mert ebből a színből nem túl sok szerepel. Most az első autót azt 85-ben vettük át, mindjárt a dolog úgy indult, hogy ezt a színt szerettük volna feleségemmel, ez tetszett nekünk, és amikor elvonatoztunk Debrecenbe, hogy átvegyük az autót, akkor az egész vonatút alatt izgultunk, hogy csak legyen ilyen színű Trabant, és legalább egy legyen is akkor, ami lecsapunk. Hát megérkeztünk a 8 órás nyitás előtt, már reggel 7-re a Monostorpályi úton volt a Merkur telep, és nagyon megnyugodtunk, mert láttuk, hogy rengeteg ilyen sárga Trabant van az udvaron. Na végre 8-kor kinyitottak, elsőként bementünk, és közölték velünk, hogy nagyon gratulálnak, de 102-nek fogjuk átvenni az autót valamikor délután. Indult újra az izgalom, hogy elfogy-e addig a sárga Trabant, vagy még marad belőle, de hál' Istennek maradt, úgyhogy így lett a Trabant. És talán még egy sztori, ha beleférhet, mire átvettük az autót, megtankoltuk, beértünk Debrecen belvárosába, addigra nagyjából be is sötétedett, és nem voltam gyakorlott a kétütemű autókkal, meg az ejtőtartályosokkal sem, úgyhogy a benzincsapot én elfejtettem elzárni. És ugye mi ott megettük a kaját, az alatt szépen telefolyt a porlasztó üzemanyaggal fülig. Én jól ráhúztam a szivatót, beindítottam, nem indult. Utána még néhányszor nem indult. Akkor megszánt minket egy Trabantosot, abban az időben más idők voltak, abban az időben még nagyon összetartottak a márkatársak. Tehát odajött egy Trabantos, kérdezte, hogy mi baj. Hát mondom, uram, nem indul. Olyan nincs, Trabant mindig indul. Hát mondom, mindig, de most ez nem. Na azt mondja, adjam oda a kulcsot, majd ő beindítja, nem probléma ez. Indítja, nem megy, indítja, nem megy. Hát azt mondja, itt valami nem stimmel, nem baj, maradjunk itt, úgyse tudunk elmenni. Ő hazaviszi, amit haza kell vinni a feleségének, és hoz 2 új gyertyát, és akkor az menni fog. És valóban visszajött, csak lehasznált gyertyája volt, becsavarta a 2 gyertyát, pöcre indult, és olyan füstköd, olyan smogriadó lett az Aranybika szála előtt Debrecen szívében a kellős közepén, hogy nem lehetett látni a Trabantot. És karéba álltak az emberek, és hát finoman szólva mosolyogtak. De nem az oldtimernek mosolyogtak, hanem az egész látványnak. 100 kilométer, 11 litert fogyasztott, egy hengerrel ment végig. De hazavitt minket, így indult a Trabant történet. Azóta már sok idő eltelt, de most van egy másik, egy ilyen, ugyanilyen sárga Trabant. Tehát ez a sztoria ennek, ha ez annak minősül. Említettem, hogy ugye átvettük az autót, az első, nem ezt, hanem az elsőt, akkor előtte én Trabantot nem vezettem. És igazából ahhoz nem voltam szokva, ahhoz sem, hogy úgynevezett kormány melletti váltó rúd van, és ahhoz sem, hogy ezt kezelni kell, szóval itt nincs mese.
de azért megálltam megnézni, kicsit tanulni ezeket a gombokat, meg minden ilyesmit, és nem találtam, két dolgot nem találtam. Az egyik az volt, hogy kell a tompítottat, ugye kapcsolni lehetett, de hogy kell váltani reflektorra, és ugye mire hazaérünk, sötét lesz. Hát ez baj volt. A másik, hogy kell betenni hátramenetbe, mert jó autó néha hátrafele is tud menni, ugye, és nem jöttem rá arra, hogy ezt egy ütközőn át kell nyomni, és akkor hátramenet. És nem mertem így kezelni egy 0 kilométeres első új autó, hát nehogy már tönkre menjen. Úgyhogy szépen visszamentem a telep kapuig, és nagy röhelytárgya lettem, mert elmondtam, hogy kérem, tessenek már megmutatni, hogy ezt hogy kell csinálni, hogy kell hátramenetben, mert nem. Na szálljon ki, mondta az illető, egy fiatal legény volt, szálljon ki onnan, de azt a gúnyt, azt nem tudom most utánozni. És akkor nagyon udvariasan fogom mondani csak, benyomta, és azt mondja, hogy bele kell ezt kérem ülni, így. És akkor megmutatta, nejem meg itt ült szegény, el volt hűlve teljesen, úgyhogy azt mondja, na üljön be, csak azt nem mondta, hogy magammal azt mondja, üljön be, és ülje bele azt rendesen, és akkor ugye benne volt. És akkor mondtam, hogy jó, de bocsánat, de még, és hol kell váltani azért? Na, akkor összeomlott benne egy világ, hogy hol kell váltani a tompítottat, meg a reflektort. Megmutatta, de szerintem közben le is fotózott, kitették, hogy ez a pasi ide, még egyszer ne engedjétek be. Igazából arra az eredetire 2,5 évet vártunk, ami akkor nem volt sok, mert hát volt Ladára például vártak 4-5 évet is. Sőt, ugyanilyen Trabantra az NDK-ban 8-10-12 évet vártak. Persze a 90 előtti időkről beszélek most értelemszerűen. Hát ez a története a Trabantnak, úgyhogy sikerült megvenni. Olyat kerestem, ami ha egy mód van, nem kell lakatos munkát végezni. Én ugyanis nem autószerelő vagyok, és attól fáztam volna nagyon, hogy minden teljesen ki kelljen belezni. Végül is ez sikerült, nem kellett semmilyen lakatos munkát végezni az autón. A festése is gyári eredeti, amit általában nem hisznek el, de tényleg igaz, hogy így van. Egy-két apró jel mutatja, hogy valóban gyári eredeti festés. Kapott egy polírozást az előttem tulajdonló úriember idejében. Festeni csak a 2 lökhárítót kellett, meg a fekete szélterelőt alul. Azt muszáj volt, mert az nem lehetett, az csak políra nem lehetett volna megoldani. Én az 5. tulajdonos vagyok, ami végül is olyan középarány. Általában szeretik az első tulajdonost, nem dohányzott, doktornője volt, és garázsban állt, és nem is létezett, tehát ezt szeretik a vevők. Ez végig garázsban állt valóban, és sajnos 9 évet állt egyfolytában. Tehát kivonták a forgalomból, amikor aztán az előttem tulajdonló megvásárolta, akkor ő beindította, használta is, és aztán utána ugye én is használtam, és sajnos ez nagyon sokat ártott az autónak, ugyanis a 9 évi állás alatt minden beleemésztődött a motortérbe, előkompressziós térbe, illetve a hengerekbe is, úgyhogy ez a 2-ös törésű Arroll 2T olaj, amit akkor lehetett használni, ez tulajdonképpen egy ilyen iszamos, nyúlós, savas üledéket képezett, és ahogy a motor forgott, szép lassan ez szétverte az egész főtengely térben, úgyhogy mind a 4 főtengely csapágy tönkre is ment annak rendjemódja szerint. Ezért kellett az addig bontatlan motort szétszedni, és ezt az autószerelő barátom végeztem, én csak láttam, néztem és fényképeztem, és aztán innen számolva az autóban most 2000 km van, pontosabban a motorban van ennyi, egyébként meg 52 000, ennyit tud most az autó. Igazából arra törekedtünk, illetve én is arra törekedtem, hogy a gyári eredeti állapotokat, vagy mondjuk úgy, hogy gyártási eredeti állapotokat sikerüljön helyreállítani, és célom az eleve az volt, hogy egy muzeális minősítő vizsgán meg tudjon felelni az autó, és egy OT-rendszámot kaphasson. 3 éve vettem az autót, 1 évig tartott ez a dokumentált felújítás, és a vizsga pedig majdnem hónapra azonosan 2 évvel ezelőtt történt. És hát azóta még mindig kellett rajta kisebb állításokat végezni. Lakatolás hiánya ellenére is lényegesen több munka volt vele, mint amire én számítottam. Tovább is tartott. Amikor készen lett nagyjából az autó, akkor a hozzám közel állóknak megmutattam, barátomnak, bátyámnak is. Legjobb barátom, akit 6 éves kora óta ismerek, ránézett. Nem mondanám ki nyíltan, csak annyit mondott, hogy bekakilok, kicsit
nyersebben hangzott, és utána azt mondta, hogy és minek ez neked? Na most szöget ütött a fejembe a kérdés, tulajdonképpen tényleg minek? Hát nosztalgia, 1. 2. Nemrég lettem nyugger, és a nyuggereknek hát ez egy ilyen elfoglaltságféle is tulajdonképpen. Én napi használatra nem fogtam be ezt az autót, de minden hónapban legalább egyszer megjáratom. Az, ha egy autó nagyon sokat áll, nem tesz jót. Sajnos az idén nem nagyon lehetett eljutni veterán találkozókra, alig volt ezek közül, legalábbis a internetes veterán naptárra ki volt írva sorba, hogy Covid miatt elmarad. Ami nem maradt el, arról én maradtam el sajnos, mert nem tudtam róla. De a tavalyi esztendőben, amikor nem volt ilyen gond, akkor természetesen egy-két veterán találkozóra sikerült eljutni, ahol sokan mosolyogtak, sokan megnézték, kérdeztek, dicsérték. Érdekes módon visszatérő kérdés volt, hogy mennyit ér az autó. Mondtam, fogalmam nincsen. De mégis mennyit ér? Akkor Pistike kérdezi, ha már az anyukának nem válaszolok, hogy mennyit ér? Mondom, egyet tudok mondani, annyit ér, amennyire el lehet adni. Na de mennyire lehet eladni? Mondom, fogalmam nincs, nem tudom. És ezzel csalódást kellett okoznom, tényleg nem tudom egyébként. Kétféle ember van, én így vettem észre a volán mögül, meg a veterán találkozókon is. Az egyik az, akit alapból és messziről nem érdekel az egész. Tehát hidegen hagyja az egész, püföghet, mehet, állhat, indulhat, nem érdekli. A másik az, akinek valamilyen kötődése van a Trabanthoz, vagy azért, mert volt neki, vagy mert a fölmenőinek volt, és ő gyerekként ült benne, és mentek, stb. Vagy szeretne ilyet, vagy fölújítani szeretne. Úgyhogy ez egy érdekes dolog. Egy-egy ilyen járatáskor mindig olyan útra megyek ki, ami 2x2 sávos, és a külső sávon ugye én robogok a Trabanttal, és a belső sávból meg néha integetnek, minden egyéb. Hát jó érzés, és sokan megmosolyogják, de nem rossz értelemben. Érdekes dolog, 2002-ben még 191 000 Trabant volt úgymond forgalomban. 2010-ben már csak 41 000, és mostanság a tavalyi adat az 10 700. Azt kell mondjam, ezek a számok kicsit csalnak, különösen az utóbbiak, mert a Trabantok egy nagy része az forgalomból kivont állapotban áll. De a statisztikában persze szerepel, és ennek mondjuk kerekítsünk 10 000-nek, a 10 000-nek a fele egy-egyes Trabant, tehát a 4 ütemű. Annak idején a Trabant az egy eléggé lenézett autó volt, ezt tapasztaltam én is akkortájt is. Talán egy márka volt, amit még inkább lenéztek akkor az emberek, tehát nem volt egy sztárautó, viszont nagyon nehéz volt összeszedni a rávalót. Tehát más idők, más viszonylatok voltak. Én azt tudnám mondani, hogy egy átlagfizetésből olyan 2,5 évig kellett összegyűjteni tisztán. Hát nagyjából ez így a története az én Trabant sztorimnak, ha mondhatom így. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, reméljük tetszett ez a videó, tartsatok velünk legközelebb is!